láttuk, azt a múlt szerdán volt az, amikor ő ezt bemutatta, és nyilván lesznek itt kérdések. So there will be questions, I think, at the end, but we would like to listen to your presentation. Thank you. Well, I have just some, excuse me, I have some general comments about common foods. Van egy néhány általános hozzáfűzni valóm a hétköznapi ételek kategóriával kapcsolatban. And I'm trying to find my mouse here. Keresem az egeremet. Hang on a minute. Egy pillanat. Well, for some reason, my mouse has disappeared. Valahogy eltűnt. Oh, there it is. There it is. Okay. Let me share a screen. Először is képernyőt osztok. Let's see. I've got a hidden screen here somewhere. Itt valami rejtett képernyő van valahol. Yeah, and it's not. I'm not seeing what I need. És I was nem going to show you látom my common food scan. Akkor ezt a what I'll have to do is just describe it to you. Először is egy pár dolgot elmondok. Hogyan lehet erről beszélni? To do the common food, I do it every week. Ahogy én ezt teszem, minden héten indítok egy ilyen infoboostot. And it's a custom info boost, and so I go in and talk about foods. That's what my voice conversation is. Egyedit indítok, tehát azt jelölöm be, hogy custom, és akkor ezzel kapcsolatban mondok hangot. And then I go to common foods, that category. Aztán megkeresem azt a common foods, ami magyarul van hétköznapi ételek, azt a kategóriát megkeresem. And I scroll to the very bottom. És lemegyek a legaljára. Because I'm interested in the foods that show the lowest number, the lowest preference. Mert arra vagyok kíváncsi, hogy mely ételek azok, amik a legalacsonyabb százalékon vannak. And these are foods that I'm going to avoid for the next week. Ezek azok az ételek, amelyeket el kell, hogy kerüljek a következő héten. And I usually don't take too many. Általában nem túl sokat kapcsolok be. Because I don't want to overwhelm myself with food choices. Mert nem akarom ezt túltolni ezzel a választással. Usually I'll take 3 or 4. Általában csak 3-4 kapcsolok be. But I'll read you the ones that I am avoiding this week. De elmondom nektek, hogy melyek azok az ételek, amelyeket ezen a héten kerülök. So bay leaves. Babérlevél. Carom seeds. Ez valamilyen mag. Black pepper. Fekete bors. Plum. Szilva. Garlic. Fokhagyma. Grapefruit. Grapefruit. Turkey. Pulyka. And those are more than I usually pick, but these all had very low numbers, and so that's why I picked them. Tehát ezek jelentek meg legalacsonyabb százalékokon, ezért választottam ki ezeket. Now I'll write these down, and then I put them on my refrigerator at home to remind me not to eat them. Ja, kerok szép. Köszönöm szépen, akkor répamag volt, köszönöm. Igen, tehát felírom egy papírra ezt a listát, és akkor azt kirakom a hűtőszekrényemre. The next thing I do is I will go to the category homeopathic potencies. A
következő, amit teszek, elmegyek a homeopátiás potenciál kategóriához, and I select the top 2 or 3 potencies. és kiválasztom a felső 2-3 potenciát. The reason I do that is because I'm going to, I've selected these foods, the ones I read to you, I put a check bar by them. Azért teszem ezt, ugye azért választom ki azokat az ételeket, amelyek legalacsonyabban vannak, és azért teszem hozzá a homeopátiás felső 2-3-at. So they will be in my InfoBoost. Ezek szerepelnek majd az InfoBoostomban. And by adding a potency factor to the InfoBoost, És hogyha a kiválasztott ételekhez hozzáteszem ezeket a potenciákat, a homeopátiákat, I create an information pattern that I expect will have a positive impact on me. akkor egy ilyen információs csomagot hozok létre, amiről úgy remélem, hogy pozitív hatást fog rám gyakorolni. So now in my InfoBoost, I have the foods with the potencies. Tehát ebben az InfoBoostban benne vannak azok az ételek, amelyek a legalacsonyabb számon mutatkoztak, és ez a néhány homeopátiás potencia. The next thing I have to do is I go up to all ingredients. Következő, amit teszek, hogy oda megyek az all ingredient, tehát a minden összetevő, összes összetevőhöz, ez ugye a középső. And the program by default will select the top 10 items. És ugye tudjuk, hogy a program az mindig kiválasztja a top, tehát a legfelső 10 összetevőt. And I want to unselect those. És ezeket visszaveszem, kikapcsolom. So now the only thing I have in my InfoBoost are the low scoring foods and the potencies. Tehát ami ezek után marad ebben az InfoBoostban, nem más, mint az a néhány étel, ami ebből a Common Foods kategóriából kiválasztásra került, és azok a homeopátiás potenciálok. Then I select the duration of 6 days. So I want this InfoBoost active for 6 days. Igen, az időtartamot 6 napra állítom be, tehát 6 napig fog futni ez az InfoBoost. And then I activate it. És aztán aktiválom. So now I have the food list on my refrigerator. Those are the foods I'm going to avoid. And I then have the information package included in my InfoBoost. Tehát akkor ennek a programnak 2 része van. Ugye a hűtőszekrényemre felragasztott lista, amiket kerülök azon a héten, valamint ez az információs csomag az InfoBoost formájában. Now, what do I expect to gain from this? Mit fogok ebből, mit várok ebből, mi lesz ebből nekem jó? Things that I want to look for are, do I have more energy? Do I feel more rested when I wake up? Tehát azt várom, hogy vajon több energiám lesz a nap folyamán. Kipihentebbnek érzem magam, amikor felébredek a alvás után. I may have less inflammation. Lehet, hogy kisebb lesz a gyulladás a szervezetemben. I may actually lose some weight. Az is lehet, hogy fogyni fogok. Quite often the foods that we eat create inflammatory reaction. Nagyon gyakran előfordul az, hogy az ételek, amelyeket fogyasztunk, gyulladásos folyamatot, gyulladásos reakciót indítanak el. And by changing our diets, even in small ways, can give our bodies relief from that inflammation. És hogyha változtatunk valamilyen formában az életünkön, még hogyha csak kicsikét is, akkor ez a megkönnyebbülést hozhat, tehát az a gyulladás nem fog érvényesülni a szervezetünkben. Another thing that I expect, another benefit, is to develop a better relationship with food. A másik jó dolog, amit ettől várhatok, és úgy gondolom, hogy meg fog történni, hogy jobb kapcsolatom lesz az ételekkel. I may really like garlic. Lehet, hogy igen, nagyon szeretem a fokhagymát. And when it shows up on my do not eat list, I go, oh, dang, I really like garlic.
És amikor megjelenik ez a ne edd meg listámon, akkor gondolkozok, hogy most akkor ezt ne egyem meg. But by avoiding it, even for a week, it helps me develop the discipline to leave food alone if I choose to. De hogyha ezt megteszem, tehát tudatosan odafigyelek arra, amit ez a program ajánl, akkor meg tudom azt tenni, hogy tudatosabb lesz a kapcsolatom az ételekkel. If I notice week after week that certain foods continue to score low, that can be an indication that I should avoid those foods altogether. Tehát, hogyha egymás után többször is megjelenik ugyanaz az összetevő, akkor ez sajnos azt jelenti, hogy azt a ételt. And so this food scan is one that I will do every week because I want to see what my body prefers over time. Ezt az infobusztot minden héten fogom indítani, hogy tisztában legyek azzal, hogy mit jelez a szervezetem, hogy mire van igénye, mit részesít előnyben. Okay. And I hope that's enough of a walkthrough without seeing it on a screen. I hope it was understandable. Remélem, hogy ez így érthető volt, és közben a képernyőn is megérkezett. Érthető volt? Visszajelzést írhattok, adhattok. Mondjuk egy egyest a chatbe. I asked for some reaction. If they understood what we told, they can put a 1 in the chat. But I think it was quite correct and we could understand your... Very good. Okay, thank you. We can go on then. Well, do we have any questions about that? Van-e kérdés ezzel kapcsolatban, ami eddig elhangzott? Lekapcsoltam a mikrofonokat, jó? Úgyhogy bárki tud. Csak jelzzétek nekünk kézfeltartással. The microphones are unmuted, so anyone can have a question if they want. Okay, I think everything was clear. Szerintem minden érthető volt, és mehetünk tovább akkor. We can go on. Has anyone been using the Common Foods Info Boost? Használjátok-e már, használja-e valaki? Vagy ki az, aki használja ezt az infoboostot? Akkor írjon egy 2-est. I ask them to write a 2, number 2, if they are using it. Okay. Okay. And are they noticing any advantage, any benefit from it? És mi az, amit tapasztaltatok? Tapasztaltatok-e már valamilyen jó hatást, valami jó eredmény, változást? Én mondanék, jó? Olyat, amit én tapasztaltam. Okay. Hogy amióta figyelem, hogy melyik ételek, amik éppen támogatják a szervezetem működését, azóta harmonikusabb a székletürítésem, hogy finoman mondjam. So since I have been paying attention to what to avoid, my visit to the toilet is quite better. Good, good. Yeah. Most az az igazság, hogy pont amikor arról volt szó, hogy melyik, amit enni kell, és melyik, amelyiket nem, és pont ez nekem a probléma, hogy nem teljesen értem, akkor nem volt, amit Ági elmondanád nekem. So Angelika asked me to read the details because she had to leave for one or 2 minutes. Okay. Tehát az a lényeg, hogy amikor hangmintát adok egyediben, akkor megkeresem ezt a Common Food kategóriát, és lemegyek az aljára, és azokat állítom be, amik ott vannak az alsó részben, legalacsonyabb százalékokon. Can we tell how many percent should we go to the bottom? So up to 20 or what? Oh, no, the ones I read off to you that I'm avoiding this week, those all scored 9 or below. 9 vagy az alatti, amit ezen a héten kiválasztott. And you didn't tell the percentage, you told the number of items. Yeah, it's usually a number because if you select too many foods
Tehát általában a számot mondta, tehát nem százalékot mondott, hanem a számot, de Értem. mert hogyha túl sokat választunk ki, okay? Yeah, if you select too many foods, you just create an expectation for yourself that's going to be difficult to achieve. Aha. Mert akkor egy elvárást állítunk fel magunk elé, amit elég nehéz lesz teljesíteni, hogyha túl sok. Tehát akkor azt a 9-et kell enni, vagy azt nem kell enni, és azt kell bepipálni, vagy azt nem kell bepipálni? So we choose, you mean we tick those items at the bottom. Yes. We create the info boost with the lowest percentage foods plus the potencies, and we make a list to put on the fridge, and we avoid these foods. This That's is in a nutshell. Okay. That's it. Szóval That's a dióhéjban annyi, hogy lemegyek az aljára, kiválasztom a legalsóakat, hát ott azt mondja, hogy 3-at, 4-et, de szerintem 6-ot is felsorol Dr. Cook, és akkor tehát bepipálom azokat, amelyek ott vannak a legalján, és akkor azok lesznek az egyik része, a másik része a homeopátiás potenciák, ott is csak a felső 2-3-at kapcsolom be, aztán elmegyek a customba az all ingredients-höz, ami ott középen van, nyilván ezt nem neked mondom, és akkor amiket alapból bejelöl azt a 10-et, azokat viszont visszaveszegetem. És akkor az rakott infoboost az állat alacsony kategóriájú, vagy alacsony százalékú ételekből, és a 2-3 potencia, és a másik része ennek a programnak az, hogy az alacsony szinten lévőeket kiírom egy listára, kiteszem a hűtőmre, és azokat elkezdem. Dióhéjban akkor ennyi. Oké, Igen, azért kérdeztem így, mert én nagyjából azért értem, csak azt akartam, hogy mindenkinek teljesen pontosítva legyen, úgyhogy köszönöm szépen. So we made a quick repetition about the program in a nutshell. Good. Good. For everybody to understand it. Okay. Yes. Ja. Akkor így. Árkos Anikó szeretne kérdezni. There is a question from Anikó Árkos. We are listening. Okay. Hallgatunk, Anikó. De a mikrofonod kapcsol be, légy szíves. Igen. Igen, tehát én pont fordítva értettem, lehet, hogy én vagyok a buta, hogy azt mondta, hogy az alacsonyakat, amiket kirak, az alacsonyat, amit kirak a hűtőre, azt nem fogyasztja, de azt nem is állítja be, hanem kiszedi majd a kész infobuszból, a minden összetevőkből. Azt, ami magasan van, 1-2%, az beállítja a homeopátiásoknál, és azt is kiszedi a kész infobuszból, nem? Tehát az alacsonyakkal van bajom. Azt kérdezd meg, hogy melyiket együk, melyiket fogyasszuk, az a lényeg. Aha. So, what should we eat? We should avoid the ones that are at the bottom, but we pick those items and they are the part of the running infoboost. But what should we eat then? Shall we, you didn't talk about pointing the food on the top. Did you? You didn't. No. You could eat more of the foods on the top. Excuse me. Fogyaszthatunk többet azokból az ételekből, amelyek ott a magas százalékon jelennek meg a tetején. But you really get the benefit by avoiding the ones at the bottom. De az igazi jótékony hatás abból érhető el, hogyha elkerüljük azokat, amelyek ott az alján vannak. Ez így logikus, igen. And I think the key here is to not overcomplicate this. Aha. Az a kulcs, hogy ne komplikáljuk ezt túl. If you make it too complicated, it's just too difficult. Hát, hogyha nagyon komplikáljuk, akkor válik nehézé. You know, they say the way to eat an elephant is one bite at a time. Igen, tudjuk, hogy az elefántot is meg lehet enni halatonként. And you don't have to you don't get all the benefits in 1 week. You're going to get the benefits by staying with the program week after week. Tehát
nem egy héttől fog itt változás megjelenni, hanem hogy hétről hétre elvégezzük és csináljuk és folytatjuk. Az a lényeg, hogy mit ne együnk inkább. Nem az összes többit lehet, az jót tesz nekünk, csak az alsó. So the most important is to avoid those foods that are at the bottom. That's correct. So we can eat the other ones, Köszönjük. but the most important is to avoid the bottom. Yeah, you don't have to worry too much about what you're eating. Just don't eat those 3 or 4 or 5 foods at the bottom. Tehát nem kell ezt itt túl bonyolítani, meg túl aggódni, hogy mit együnk. Az a lényeg, hogy kerüljük azokat, amit ott az aljánál. Jó. Okay. De az összességében is így szokott lenni, nem? Na jó, köszi. Usually like that. Okay. Franco Erzsike szeretne kérdezni. There's another question from Erzsike. Erzsike. Szervusztok, üdvözlök mindenkit, különösen dr. Cookot ismételtem a körünkben. Nekem olyan kérdésem lenne, mivel mondta a doktor úr, hogy 6 napig futtassuk ezt a programot. Utána ismételjük, vagy a 8 naponként, ha hangmintát adunk, vagy mellette futhatunk-e még mást? Hát erre lennék kíváncsi, hogy párhuzamba mi mehet mellette, és hogy ezt milyen időközönként... Fordítom le, Erzsike, mert nem bírok elég megjegyezni. Jó, rendben. Csak interjút akarok kérdezni. Igen, persze. Erzsike is very happy to see you, and very welcome. She asked about that the duration. You told that you or we start this program 6 days, and the question is, what about the regular 8 days voice scan program? So how should we combine this? So the food program goes every 6 days, and what about the other custom and other info booths that we run usually every 8 days? Good question. I just use the info boost, the rest of the info boost like I usually do. So if I want to turn on an info boost for 14 days, I just turn that one on. If I do a cert, that's just going to be 1 day. So the food info boost is kind of its own animal, and I don't let it interfere with any of the other info boosts I do. Tehát ezt ugyanúgy használom az összes többit, mint hogy eddig. Ez így külön kezeljük ezt a programot, tehát nem zavarja be a többit. Amikor erre adok hangmintát, akkor csak ezt állítom be. De a többit pedig csinálom, hogy a 14 naponta, akkor 14 naponta állítom. A certet nyilván az 1 napig fut, tehát minden marad ugyanúgy, mint eddig, pluszba jön ez, és akkor ez pedig 6 naponta. Értem, nagyon szépen köszönöm. Thank you. Világos. I understand it. Clear. There is a question in chat. Jó lenne tudni, hogy tényleg érti-e a választ. Pillanat. Erzsike? Hogy Erzsike érti a választ? Nem, az van odaírva, hogy jó lenne tudni, hogy tényleg érti-e valaki, mert másodszorra pont fordítva mondtam. Tehát az a lényeg, most én összefoglalom, ahogy az előbb is, hogy azt kell figyelni, ami a legalsó pár darab, hogy mit kerülj el. Az összes többi jót tesz neked. És azokat kell ugye bepipálni is, igaz? Yes. Angelika repeated the whole suggestion. So we tick the foods at the bottom, and we avoid those foods that are at the bottom. De mondd nekik, azért ismételtem el, mert valaki még mindig nem érti. So there was a question in chat that somebody didn't understand it. So we have to make it clear. So it is like that. Yes. We avoid the ones that are at the bottom, and we use in the info boost the ones that are at the bottom. That's correct. Jó, akkor így van most már többszörösen megerősítve. Kérdezni szeretnék, hogy az állatoknál is, a Pet Infobuszban is lett ilyen, mert azt én nem tudom megnézni, mert nincs előfizetve nekem, hogy náluk is van ilyen esetleg az egyedibe? Can pets, or is it included in pet program? So the common food category. Most of the common foods are not in pet.
Aha, a legtöbb része nincsen benne tehát a nagy része ennek a hétköznapi ételeknek nincsen benne a PET programban. So The this reason- category is not in PET program, the category itself. Well, when we put an item in the library, we either check the box for human, and there's a box we can check for pet. Aha, And tehát if we amikor check- infobusztot, tehát új infobusztot indítunk, vagy hozunk létre, akkor amikor ez a program elindul, vagy valami új dolog létesül, akkor ugye van a humán program, meg egy dobozban van a humán program, és egy másik dobozban van, vagy másik részben van a PET. Igen. And that's something we do when we put an item in the library. És ez így megy, amikor egy új összetevőt hozunk be a könyvtárunkba. When we put the common foods in this last time, we didn't include any of those in PET. De amikor ezt a common foods, hétköznapi ételek kategóriát létrehoztuk, azt nem hoztuk át a PET programba is. Ja. And the reason we didn't is because we put in so many foods, we weren't sure which ones were appropriate for pets and which ones weren't. És ennek az oka, hogy itt nagyon sok összetevő van, ugye 264, és nem tudtuk, hogy ez az állatoknál hogyan tudna érvényesülni. Okay, we understand. Though it's good to think about because lots of dogs have different kind of food allergies, like chicken. Mm-hmm. Azt mondtam, hogy de lehet, hogy érdemes ezen gondolkozni, mert sok állatnál, kutyánál például gyakori a étel, például a csirkehúsra való allergia. Okay. Jó. Any other questions? Kérdés van-e, aki szeretne valamit tudni? Jó. There are no more questions now. All right. Én még egy kérdést azért feltennék, hogy hogyha valaki mondjuk, most ugye jön a nyár, mindenki utazni fog, és valaki mondjuk elutazik egy teljesen más vidékre, tehát mondjuk, hogy elmegy Dél-Afrikába, innen Európából, vagy Seychelle-szigetekre, ahol sokkal melegebb lesz, és pont csinált egy infobusztot mondjuk az indulás előtti napon. Ez most általános kérdés is, meg az ételekre is vonatkozik, hogy érdemes-e, mivel hogy megváltoztak a körülmények, így lehet, hogy az energiánk is ugye más lesz, egy új infobusztot indítani, ott egy friss hangmintával, vagy nem? So the question is in connection with the holiday season. It's summer soon, and lots of people go abroad to different, for example, to South Africa or the Seychelles Island, where the climate is very different. And shall we, or what do you think about making a new voice scan before traveling or after we have arrived at that place? You haven't thought about it yet. No, I'm just I'm just thinking back to over the years, I have done a lot of traveling. Csak mondtam, hogy ezen még lehet, hogy nem gondolkozott Dr. Cook, de mondta, hogy sok utazást tett az elmúlt néhány évben. And I believe that if you're flying, the amount of radiation you get when you're flying will affect you. A repülés során ugye elég sok sugár hatás ér bennünket. And for that reason, when I would arrive at a destination, I would not scan myself for any particular remedy because I knew that the radiation had thrown off my body's energy. Aha, és ennek okán, vagy emiatt nem adnék úgy hirtelen utazás után új hangmintát, mert ez a sugárzás megzavarhatja
a szervezetem energia rendszerét. So I wouldn't change for example, my vitamin regimen. I wouldn't change that just because it showed different after I traveled. Szóval nem változtatnám meg például a vitamin ellátottságomat sem az utazás miatt. But this is the strategy I use with Limbic Arc. De itt van ez a stratégia, amit én a Limbic Arc-kal használok. If I want to have an info boost that will provide me information to help me as I travel, then I do that info boost before I leave. Hogyha olyan infoboostot akarok létrehozni, ami segít engem az utazásom során, akkor azt utazás előtt indítom. And then when I get to my destination, I can do another info boost to help me adjust to the difference. Aha, és amikor megérkeztem, akkor indítok egy másik infoboostot, ami segít abban, hogy hozzászokjak az új környezethez. By the way, yeah, okay, go on. Well, I was just going to say the thing you have to remember is you have to wait 24 hours before you do the second info boost. De ne felejtsük el, hogy 24 órát várni kell a második, vagy a következő infoboost elindításáig. You made me frightened because my daughter is pregnant and she is going to travel to Tunisia next month. What should she do? Well, I don't think the amount of radiation you get in any particular trip is going to be damaging. I think if you travel a lot, there may be a cumulative effect, but most of us can handle that amount of radiation and it just dissipates over time. Okay, thank you. Közben azt kérdeztem, hogy mert kicsit megijesztett ezzel a repülés közbeni sugárzástól, mert a lányom jövő hónapban megy Tunéziába, és 14 hetes várandós. De azt mondta, hogy hogyha nem utazik túl sokat, tehát hogyha túl sokat utazik valaki, akkor ez felhalmozódhat a szervezetében, de hogy ne aggódjak, ez a lényeg. Thank you. And what about voice scan before she starts? So she can have a new info. You could do that, yeah. You can also find shirts that will shield you from electromagnetic. So you might look for something like that. You can find shirts and hats that will shield you. Thank you. Igen, és azt mondta, hogy nyugodtan adhat előtte hangmintát, hogy az útközben minden rendben menjen, és akkor van egy ilyen védő blúz, vagy amit érdemes beszerezni, hogy védjen a sugárzástól. Thank you very much. Thank you. I will do that. Árkos Janikó azt kérdezi a csetem, hogy milyen sugárzás ér a repülőn. Nem akarok én válaszolni, nem tudjuk, hogy Dr. Cook válaszol ilyen kérdésre, ha nem, akkor esetleg mi mondjuk. Kérdezz meg, Aniko asked about what kind of radiation will we meet during traveling by plane? Usually it's radiation from the sun because you're at a higher altitude. You don't get the filtering effect of the atmosphere. Aha, tehát általában a nap sugárzása, mert ugye az atmoszférának a szűrő hatása nem tud érvényesülni. Tehát közelebb vagyunk, és ez a szűrő hatás nem tud érvényesülni. Aha. I see. Thank you. We can ask in connection with other things, not only with coming foods. Can't we? Sure. Ja, igen, tehát mással kapcsolatban is lehet kérdést feltenni, nem csak ezzel a kategóriával kapcsolatban. Hogyha bárkinek valamilyen más irányú kérdése van, akkor nyugodtan. Nem gyakran jön hozzánk Dr. Cook vendégségbe, úgyhogy most itt az alkalom kérdezni. Amíg más nem jelentkezik, addig már megint én beszélnék, hogy nekem van egy olyan gondolatom, hogy mi, akik igazán tenni akarunk ugye a földbolygónak az egészségéért, ezt így idézőjelben mondom, tudunk-e valami olyasmit tenni a Limbic Arcon át, tehát ugye a Limbic Arc tud-e egy olyan
programot, vagy egy nem tudom mit összeállítani, amivel a bolygónkat tudjuk segíteni, és mi mondjuk támogatnánk ezt egy havi pár dollárral. Tehát, hogy tudunk-e valami ilyesmit csinálni, mert ez nagyon foglalkoztatja most nem csak az én gondolataimat, hanem másét is. So I wonder whether we can make a program to protect the nature with the help of Limbicart, either with some donation monthly, or to have a common program where we can come together and do something to save the planet. A globus, tehát a Földet. To save the planet, again. Uh-huh. The planet Earth. So it can be a... Tehát, hogy a Limbicárkon keresztül tudunk-e, hogy Dr. Cook tud-e szó szerint, ez a kérdés, egy olyan kategóriát vagy programot csinálni, amivel segíthetjük a Földet, igen. So Angelica suggests or wonders whether is it possible to make either an infoboost or a program within Limbicart with that aim for the benefit of the Earth. Right. Okay. I'm writing down some notes. Good suggestion. We'll discuss that. Jegyzetet ehhez. Thank you. It's really a great idea. Yes. And quite a lot of people are becoming more and more conscious in this area. And if we can touch them with this idea, it would be a great community also in this field. Yes. Azt mondtam, hogy tehát egyre többen kezdenek tudatosan gondolkozni ezen a téren, és hogyha ebben is így össze tudunk gyűlni, és talán tenni közösen, akkor ezzel is meg tudnánk embereket érinteni. Igen. Ja. Kassa Lajosné a következő, aztán Belanka Évi. We are listening. Erzsike. Nekem az volna a kérdésem, hogy a férjemnek fázsugorodása van, és semmilyen gyógyszert nem szed már, mert nagyon jók az eredményei, de a vízhajtót még mindig kell neki szedni, hogy milyen programot alkalmazzak neki, amivel a vízhajtót ki tudnánk már, vagy el tudnánk hagyni. So my husband has got a disease with, I don't know the English words, his liver is too small. This is a disease, and he doesn't use many medication, but he can't get rid of the medicine that takes the liquid out of his organism. And she wonders what you suggest, which programs to use, or how could she help her husband with it? She wants her husband to leave that medication. Cirrózis, angolul is cirrózis. Ja, cirrózis. Jó, köszönöm szépen. Cirrózis. Well, let me give the disclaimer first. Limbicart is not a medical device, so it doesn't diagnose, it doesn't treat any medical condition. We're interested in quality of life. If I had a liver issue like that, the first thing I would do, honestly, is the Common Food Info Boost, because I want to reduce the amount of stress that my liver has to deal with. And if I'm eating the wrong foods, that's going to add to that stress. So I would start with the common foods. Igen, akkor most Dr. Cook elmondta a nyilatkozatot, amit ugye mindig el kell, hogy hangozni, hogy a Limbicart az nem orvosi eszköz, nem célja, nem hivatott arra, hogy betegségeket diagnosztizáljon vagy gyógyítson. Az életminőségünk javításán abban tud segíteni. Amit ajánlott a férjednek, az először is ez a hétköznapi ételek kategória, mert hogyha tudja, hogy mit
mit ne fogyasszon, akkor az segíthet a májnak a jobb működésében. Hogyha valaki tudott kontrollálni, akkor szívesen veszem, mert most elég sok mindent mondott Dr. Cook, de úgy gondolom, hogy ez volt a lényeg. Tehát ez a common foods, ez a hétköznapi ételek kategóriája mindenképpen menjen, hogy lássa, hogy mit kerüljön el, hogy a májat tudja tehermentesíteni. Így van. Jó. Köszönöm szépen. Thank you. Then I would do just the normal InfoBoost protocols, and I would look for direct and indirect benefits. So the direct benefit would be my liver gets healthier. The indirect benefit would be maybe I'm led to a doctor or a practitioner who can help me that I wouldn't have found had I not used the InfoBoost. Tehát akkor a Common Food kategória mellett ugyanúgy használja nyugodtan a további infoboostokat is, ahogy eddig, és akkor milyen eredmény várható? Figyelje a közvetlen és a közvetett hatásokat is. A közvetlen hatás az, hogy jobban működik a mája, a közvetett pedig lehet, hogy eszébe jut egy orvos, vagy egy természetgyógyász, akit fel tud keresni, hogy segítsen neki abban, hogy még jobbá tudja tenni a Így van, nagyon, életét. nagyon sokat erősödnek a megérzések egyébként a limbikák hatására, úgyhogy emiatt mondta ezt Dr. Cook. De tényleg ne tegyünk fel ilyen kérdéseket neki, mert erre nem tud válaszolni egy ilyen fórumon, meg máshogy sem. Szóval, hogy ezeket kerüljük, jó, mert ez nem ide való egyáltalán. So Viszont Angelica said, sorry for the question. We know that you don't, so it's not a forum where you can answer these questions. Meg sehol se fog. Tehát... Yeah, we understand it. Thank you. Thank you. Anikó írja, bocsi, Évi, hadd olvassam már föl, mert annyira fölizgatott ott, amit írt a chatbe. Nem tudom, milyen Anikó, mert nincs vezetékneve. De azt írja, hogy üdv mindenkinek, olyan pozitív szemléletem lett a programtól, hogy úgy gondoltam, azzal teszem és segítem legjobban az embertársaimat, hogy indulok polgármesteri jelöltként a választásokon, és köszöni Dr. Cooknak. Oh, that's a great opinion. Aniko, a woman, wrote about that her state of mind and positive reactions got much better. So she became much more positive, and she had more positive attitude overall in life. And thanks to this program, she wants to enter for the mayor's run. So there will be the election next month in Hungary, and she decided, she became so she felt she can do it, so she will take part in this election, and hopefully she will be a mayor of the town where she lives. És hogy köszöni szépen neki, hogy... Thanks to you, Dr. Cook. Well, and Angelica told that the program has to become our sixth sense, be much more active, so we can feel things, and we are more sensitive, and we can do many more things and feel things better than we used to. Yep, before the program. That's great. Nagyszerű, nagyon jó. Akkor most jön Belanka Évi, bocsánat. Évi, we are listening Évi. Aha. Na, üdvözlök mindenkit, és nagyon örülök, hogy látom Dr. Cookot, és csak egyre fiatalabb, mert annyira jól néz ki. I'm happy to be here with you, and especially you, Dr. Cook, and you look younger and younger every time I can see you. Oh, I am younger. Yeah, that's why. Fiatalabb is vagyok, így van. Olyan kérdésem lenne, és ez többször fölmerül Becknél, hogy a kis hangvirág, a színvirágnak mi a jelentősége, hogy minél kerekebb, tehát minél jobban kitölti a kört, vagy hogyha csücskös, mert ugye valakinél csak egy sávban van, hogy jó-e, ha kitölti az egész kört a színvirág? I wonder about the
voice scan flower, you know, what we get after the voice scan. Is it good if the flower is all around in that circle, or what about the spikes? So, how shall we evaluate this drawing or picture? The flower is generated by your voice energy. A hangod energiája hozza létre ezt a virágot. But honestly, we don't give you enough information to worry about what it looks like. De nem kell azon aggódni, hogy is néz ki, mert nem ad megfelelő információt ezzel kapcsolatban. For example, the colors that we use in the flower are, we use them because they're pretty. Például a színek, ami a színeket illeti, csak azért használjuk, mert jól néznek ki. In programming language, it's called eye candy. A programnyelvben ez az eye candy-nek nevezett dolog. So it's just something that looks nice and Ja, pleasing. igen, tehát hogy a candy az a cukorka, tehát essen jól essen a szemnek, jó legyen ránézni. I see, okay. And so it's more important to focus on the boost ingredients that show up than the shape or size of the flower. Inkább az összetevőkre érdemes koncentrálni, amiket kihoz a hangunk, nem pedig a virág formájára. Ja. Jó. Köszönöm szépen a választ. Thank you for the answer. És akkor Szoboszlai János kérdését várjuk. Mondhatod angolul is, Janó. Welcome, Dr. Cook and Mr. Scott Fullen and everybody. Thank you very much. I thank to Angelica, I can be here. And I would like to thank very much Dr. Cook, this revolutionary invention that saved my life. Thank you very much. Pillanat azért a többieknek elmondom magyarul. Nagyon örül, Janó, hogy itt lehet köztünk, és nagyon nagy szeretettel köszönti Dr. Cookot, azért, hogy megalkotta ezt a csodálatos rendszert, ami megmentette az ő életét. Yes, thank you very much. I think this new category, common foods, is very interesting, and I use it. This is very new. I have no much. I learn Deutsch or the German, and I mix these two language. This is very difficult for me. Igen, az új kategória még nagyon új, nem régóta használom, és elnézést, németül is beszélek, de most keveredik bennem a két nyelv. Okay. I think this technology called limbic arc is very good for changing our lifestyle and our approach. The mode of seeing, the very large scale, the whole world. And am I thinking good this or not? Az egész látásmódunkat, nézőpontunkat képes a limbikát megváltoztatni, annyira csodálatos. Jól gondolom én ezt, Dr. Cook? Ezt kérdezted nagyjából. Agnes, I think you mentioned earlier that using limbic arc, we become more sensitive to our energetic selves. Yes, Angelica told it, I just translated it. Okay. But I also feel it. Okay. And I think that's correct. And I think as we become more sensitive, we become more intelligent in the choices we make. Igen, tehát Angelika mondta azt, hogy erősebbek az érzékeink, most Janó is ugyanezt erősítette meg. Hát ez valóban így van, a választásaink jobbak lesznek, hát ugye az egész életünk is jobb lesz ezáltal. We become more aware of options, and
And we start to trust our intuitive selves more. Tehát jobbak lesznek a választásaink, és az intuícióinkra, a megérzéseinkre jobban hagyatkozhatunk. And I think that's probably the reason why that's one of the main reasons we see improvement in the quality of our lives, is because we live more full lives. És talán ez az, amiért ilyen nagy hatással lehet az életminőségünkre, mert hogy teljesebb életet leszünk képesek élni ezáltal. Okay. Thank you very much. This is the answer. Yes, we can save ourselves, and so we can save the world. Így van, tehát ha megmentjük magunkat, akkor meg tudjuk menteni a világot is. Yes, you want to change the world, change yourself. Így van, ha meg akarod változtatni a világot, változtasd meg magadat. Yes, thank you. We have a saying in Hungarian language. As we can help ourselves, the God helps us. Igen, van egy magyar mondás is, segíts magadon, Isten is megsegít. Thank you very much, Dr. Cook. Thank you. Thank you, János. Nagyon köszönöm. And we can feel the unity of humanity with the help of Limbikark. Hát nem így van, hogy az emberiség egységét megtapasztalhatjuk a Limbikark segítségével. És ez valami fantasztikus dolog. And it's really fantastic. Thank you. And I always feel we should attract more and more people, because lots of people are in need of their choices, better choices, or better quality of life. So, yes. Well, and you know, the one thing that I say, and I'll say it again, and that is when we introduce people to Limbic Arc, remind them to pay attention to gratitude and love. If you start to feel more grateful, if you start to feel more loving, those are significant indicators that you are moving to a more healthy position. Igen, amikor a Limbikarkot mutatjuk be valakinek, akkor figyeljünk oda, hogy emelkedik a hála és a szeretet bennünk, és hogyha ez emelkedik, akkor igazából ez mindenre kihatással van, és ezáltal tudunk sokkal jobb és teljesebb életet. És ez kihat a körülöttünk lévőkre. Vannak chaten egy kérdés, ami szerintem válaszolható. Milyen tapasztalatok vannak a sportolóknál, esetleg javulhat-e a teljesítményük? Hát amiatt, amit az előbb beszéltünk, igen, de Dr. Cook fogja megmondani a választ. There is a question in connection with athletes. Can the program help athletes' achievements? Sportsmen. I've heard many people tell me that it's helped them sleep better. So I would assume that it can have a positive impact. Sok embertől hallottam, hogy jobban tud aludni a programtól, tehát mindenképpen pozitív hatása van. And what about athletes? So can athletes, sportsmen, football players or weightlifters use the program to help them? I think they can get more energy with the help of the program, and they can be better, they can achieve better results. So is it correct? Yeah. My expectation is yes, that is the case. If anything that will improve the quality of my life, I would expect Limbic Arc could help. Így van, tehát hogyha bármi olyan dolog történik, ami az életminőségemet javítja, az segítségünkre lehet. Igen, itt közben mondtam, mert mondta Dr. Cook, hogy ugye jobban tud aludni, de mondtam, hogy valószínűleg a erőt, energiát is kap tőle, és akkor a sport teljesítménye is jobb lesz. Tehát ez így, everything is like a circle or a globe. So if
my quality of life is better, everything is better. My achievements in sport, my relationship with other people. Is it correct? That's correct. And Yes. and you know, we need to be aware of direct results and indirect results. If I'm a sportsman and I get better at my sport, that's a direct result. But perhaps I find a coach who now can tell me what to do to get better. That's an indirect result. Igen. So as we start to use limbic arc, look for both direct and indirect results. Igen, megint hangsúlyozta a doktor Cook, hogy figyeljük nem csak a direkt, közvetlen, hanem az indirekt, közvetett eredményeket is. Tehát az direkt eredmény, hogy javul a sportteljesítményem, az pedig indirekt, hogy lehet, hogy találok egy olyan edzőt, akivel még jobb eredményeket tudok elérni és magaménak tudni. Thank you. Blanco Erzsike föltette a kezét újra, azt kérdezne. Erzsike has got Én another most nem, question. Kérdés. én most nem kérdezni szeretnék, hanem csak összefoglalni, hogy a limbikárnak a jótékony hatására, meg hogy hogyan változunk, ennek én vagyok az egyik példája. I'm very Tudjátok grateful that mondani, hadd mondjam el, Erzsike, I am the good example of impact of limbic arc with my life. Okay? Igen, mert 2,5 éve halt meg a lányom, és nagyon sokat beszéltünk Dr. Cook iránymutatásai alapján, hogy a másik lányommal, akire kapcsolatom nem volt olyan, és tényleg hálát adok a limbikárnak, hogy újból itt vagyok, vannak céljaim, ötleteim, és a lányommal nagyon jó a kapcsolatom, az egész családdal. Tehát hálás vagyok, hogy nem lenne a limbikárk meg a CERT, én nem lennék itt így veletek. Hálásan köszönök mindent. She is very grateful and she wants to thank you, Dr. Cook, because of limbic arc. She lost her daughter 2.5 years ago, and she didn't have a good relationship with her daughter. And limbic arc was a great help to make this relationship much better. And now she can feel the gratitude, and she is really grateful that her living daughter's relationship with her is much better. So thank you again. Right. That's good to hear. Nagyon jó ezt hallani. Köszönöm. Thank you. Jó, van-e még kérdés? Látsz még kérdést itt, Angelika? Nincsen olyan kérdés, amit Jó. fel kéne tenni. Én szeretném megköszönni Dr. Cooknak, hogy újra itt volt velünk. Ugye általában 1 órát ér rá, úgyhogy nem akarjuk, hogy visszajöjjünk az idejével. És azt gondolom, hogy ez egy sokkal többet mondó és többet érő beszélgetés volt, mint az ételek kategóriáról való. We know you usually have 1 hour. Thank you very much that you could be our guest. And I think that this 1 hour was much more than only this common food category. That was our aim to talk about. So Very good. This hour was very lifting. I feel that I am at the top now because of you and this community. Thank you. Well, thank you very much. It's really an honor to be with you all, and I love being here. So let's do this again soon. Nagyon jól éreztem magam, nagyon köszönöm, hogy itt lehettem, és csináljunk ilyet máskor is. Köszönöm, hogy itt voltatok. All right. Well, bye-bye. Bye. Thank you. Bye-bye. Bye. Good afternoon. Goodbye. Thank you very much. Bye-bye. Sziasztok, köszönjük. Sziasztok, mindenkinek szép estét. Sziasztok. Sziasztok, köszönjük. Record